abban az időben történt, amikor a bírák bíráskodtak, hogy éhínség támadt az országban. Ezért elment a judai Betlehemből egy férfi, hogy jövevényként lakjon Moab mezején. Vele volt a felesége és két fiú. A férfi neve Elimelek volt, a feleségének Naomi, két fiának pedig Maklón és Kilion volt a neve. Efrátaiak voltak a judai Betlehemből. El is jutottak Moab mezején és ott éltek. De meghalt Elimelek, Naomi férje, és ott maradt az asszony a két fiával. Ezek Moábi lányokat vettek feleségül. Az egyiknek Orbán volt a neve, a másiknak Rút. Ott laktak mintegy 10 esztendeig, de meghaltak ők is mind a ketten. Maklón és Kilión is, úgyhogy az asszony ott maradt két fia és férje nélkül. Ekkor Rút a menyeivel, hogy hazatérjen Moab mezeiről, mert meghallott a Moab mezein, hogy az Úr rátekintett a népére és kenyeret adott neki. Elment tehát arról a helyről, ahol ért, és vele ment a két menye is. Így mentek az úton visszatérő belül a földjére, de ezt mondta Naomi a két menyének. Menjetek, forduljatok vissza, mindegyik az anya házába. Bánjék veletek az Úr olyan szeretettel, amilyennek ti bántatok a meghaltakkal is velem. Adja meg nektek az Úr, hogy mindegyitek nyugalmat találjon, majd a férje házába. Azután megcsókolt őket, és hangosan sírtak. És azt mondták neki, bizony veled térünk haza a népedhez. De Naomi ezt felelte, forduljatok vissza lányaim. Miért jönnétek velem? Lehetnek-e még fiak a méhenben, akik lennének? Forduljatok vissza lányaim, menjetek, mert én már öreg vagyok ahhoz, hogy férjhez menjek. De ha azt mondanám is, hogy van még reménységem, és a mai ilyen férhez mennék is, és fiakat szülnék, várhattok-e rájuk, amíg felnőnek? Szabad-e benneteket visszatartani attól, hogy férhez menjétek? Nem lányom. Nagyobb az én keserűségem, mint a tiétek, mert elért engem az Úr keze. Tovább sírtak hangosan, majd Orbán megcsapott az anyósát, a Rút azonban ragaszkodott hozzá. Naomi azt mondta, látod, a sógornőd visszatért népéhez és Istenéhez. Térj vissza te is a sógornőddel együtt. De Rút azt felelte, nem szólj engem, hogy elhagyjanak és visszatérjek tőled. Mert ahová te mész, oda megyek. Ahol te megszállsz, ott szállok meg. Néped az én népem, és Istenem az én Istenem. Ahol te meghalsz, ott akarok meghalni én is. Ott temessenek el engem. Úgy bánik velem az Úr most és ezután is, hogy csak a halál választ el engem tőled. Amikor látta, hogy mindenáron bele akar menni, nem erőltette tovább. Eddig a történet, amit felszoktak olvasni egy esküvőkön, ugye? Sokszor halljuk, nem tudom, hány keresztény esküvők voltatok, de felszokták ezt olvasni, mert a hűségnek az életára, úgy gondolom. És hát ráadásul ez a Rút nem is 14-hez tartozott, és mégis milyen hűséges volt. Tehát sokszor talán mi is mondjuk azt, hogy a nem hívő emberekben több emberség van sokszor, mint a hívőkben. De itt is ez volt a különleges, hogy Rút nem is Izrael népéhez tartozott, és mégis mennyire hűséges volt. És erről eszembe jut Istennek a hűsége. Hogyha még mondanánk is neki, hogy hagyjál engem Uram, mert megérdemlem, akkor se te. Mennyit bántottalak, mennyi fájdalmat okoztam neked? Hányszor elhagytalak, hányszor csalódtál bennem? Megérdemlem, hogy elhagy. Vagy már megint elbuktam ugyanabban a dologban, már megint fájdalmat okoztam másoknak, neked? Senki nem ruhatja fel, Uram, hogyha elhagysz engem. Isten azt mondaná akkor, hogy eszembe sincs. És mi sokszor azt gondoljuk, hogy Isten elhagyott minket, most nem vagyunk olyan jók, most elszúrtunk dolgokat, most nem érezzük annyira közel, és lehet mondani egy csomó mindent, hogy Istennek bizonyosuk azt, hogy nem vagyunk méltók az ő jelenlétére. De a legszebb az egészben az, hogy felesleges bármit is mondani, mert ő úgysem tárít meg, ő olyan hűséges.
hogy ez az út és hűséges volt az anyósához, és nem volt kilátása. Hát ugye tudjuk, hogy egy özvegy asszony egyedül mit ért, hogy tudott megélni, csak a szegénység vált rá és a nélkülözés, hogyha nem voltak a rokonai. Tehát nem volt ebben semmi számítás. De mégis azt mondta, hogy hűséges vagyok hozzá, hűséges maradok. És Isten is azt mondja nekünk, hogy ne is gondold, hogyha nem jól mennek a dolgait, hogyha megszabadítottál engem, ha nem optimális a körülmények, ne is gondold, hogy ez miért elmondja. Hát úgysem így képzelte az életét, hogy meg a férje, meg az apósa, és akkor ott kell hagyni mindent, ahol addig éltek, ő sem így képzelte. De, és mondhatnánk azt is, hogy talán Isten sem ezt képzelte rólunk, de hát ugye ő tudta, hogy is előtt, hogy mi lesz, hogy lesz, miben bukunk el, és annak ellenére, hogy Isten előre látta a bukásainkat, a hűtlenségünket, meg előre látja, ami következik holnap vagy holnap után, ő ma is azt mondja, hogy én hűséges vagyok, én nem hagylak el, ne is akart, hogy elhagyjanak, ne is akart, hogy eltávozzak tőled, nem érdekel, hogy most milyen mélyen érzed magad érzelmileg, olyan szempontból nem érdekli Istent, hogy ő ezért nem fog elhagyni, ő nem fog elhagyni, nem úgy megy a munka, a szolgálat, az anyagi dolgok, az egészség, vagy tehát ugye a házasságban is hűséget fogadunk, és manapság ez már nem igazán divatos dolog, a hűség, mert sokszor úgy van vele az ember, ahogy a reklámokból is jön, hogy nekem jár a jó, nekem jár a jobb, nekem jár a legjobb, ezt csúlykolják az emberbe, és hát így mennek tönkre a házasságok is, hogy ezt sokan elhiszik, hogy ha nem jó az én társam, akkor nekem jár a jobb. És mikor? Most azonnal. Hát ezt halljuk mindenhol. De hát még jó, hogy az Isten nem ilyen. És bár sokszor azt láttam, hogy Isten nagyon nehéz követni. Már úgy értem a követést, hogy tehát sokan azt mondják, hogy unalmas az Isten, de követni azt, hogy ő mindig újat hoz elő. És hogy sokszor leragadnak az emberek. Tehát nehéz ezt így mi, hogy mi is újra és újra lépjünk, de ő akkor is hűséges, és hogyha mi lemaradunk esetleg. És volt előttem egy kép, tudjátok, hogy mikor megyünk egy úton, és úgy van az életünk, hogy megengedjük azt, hogy Isten menjen előttünk, akkor a rossz dolgok, a nehézségek, amik azon az úton vannak, a buktatók, a bármi, megy előttük az Isten is. Először őt érik azok a dolgok, amik minket érnének, ami akarnánk venni. A másik előnye ennek, ha Isten megy előttük, hogy akkor biztos jó úton haladunk. De lehet, hogy mi úgy döntünk, hogy mi megyünk elő. Mert mi arra akarunk menni, nem arra. És ilyenkor, tudjátok, hogy megyünk, és visszacsapódnak az árok, azok a mi arcunkon csattannak. És ez nem kellemes. És nem csak, hogy a mi arcunkon csattanak az árok, hanem még az sem biztosítás, hogy jó úton járunk. És Isten meg jön mögöttünk, mert mi oda parancsoltuk, hogy mi akarunk menni elő, és tudjátok, akkor is jön. Akkor is hűséges. És ha kell, évtizedekig jön mögöttünk, várva azt a pillanatot, amikor egyszer azt mondjuk neki, hogy elég most már, menj előtte. És hűségesen képes menni egy életen át mögöttünk, ha mi oda szorítjuk, ha mi oda parancsoljuk, ha mi ott akarjuk látni. Lehet, hogy hűséges. És akkor lehet, hogy 50 év után egyszer azt mondjuk, hogy elég már, elég sokat kapott az arcom, elég sokat tévelyektem már banyargós ösvényeken, nem lehet nagy tenészem ura. És azt mondja, hogy eddig mögötted értem, sok évig,
mikor vállalhatom át bizonyos nehézségeket, mikor segíthetek neked. Tudjátok, mint egy anya. Pontosan, mint egy anya. Hogy az is olyan, hogy egy jó anya is hagyja a gyerekét, hogy hülyeséget csináljon, és ott van, és szenved magába talán, és fáj neki az, ami a gyerekének fáj, és Isten is így jön mögöttünk, és fáj neki, mikor minket arcon csapnak az árok, mert nem úgy kellene lennie, és fáj az édesanyának, hogy a fia vagy a lánya butaságot csinál, de egy jó anya az tényleg úgy csinálja, hogy Isten is csinálja. Ott vagyok, bármikor számíthatsz rám, mindig itt vagyok. Akár mekkorát hibázol, akár mekkorát buksz, ha szólsz, én itt vagyok. És ez az Istennek a hűsége is, hogy milyen döbbenetes, hogy évekig, évtizedekig képes mögöttünk jönni, hogy azt mondjuk, hogy mi szeretnénk megvinni a csatáinkat, mi szeretnénk valakik lenni, mi szeretnénk megmutatni, hogy milyen ügyesek vagyunk. És hogy örül egy édesanyja is, amikor a gyerek egyszer azt mondja, hogy akkor oda megyek anyához, és megkérdezem, ő mit gondol erről. Mennyi fájdalomtól mi is megkérhetnénk magunkat, hogyha meg megkérhetjük volna magunkat a múltban is, hogyha előrengedtük volna Istent. De ez a hűség, tehát itt vagyunk a hátunk mögött, ki mennyi hívő élettel, és nem mindig úgy alakultak a dolgok, ahogy szerettük volna, nem mindig csináltuk jól a dolgokat, sokszor belebuktunk, sokat hibáztuk, és nekünk fájt. Elsősorban mi éreztük, aztán ugye fájt Istennek is, ami nekünk fájt, és mentünk így, ő pedig jött velünk. És a legszebb az egészben, ez az Isten nem valahonnan nagyon messziről hűséges, mert onnan könnyű, úgymond, hanem itt van. Elküldte a Szent Szellemet, és itt van velünk, itt van a Földön, itt jár velünk, és mondjuk, mikor van egy rohanós hetünk, és nem tudjuk annyit keresni az Istent, amennyit szeretnénk, nem tudunk annyi időt szállni az imádságra, az Istennel töltött időre, nem tudunk annyit rászánni, de végül is valamikor, lehet, hogy a hét második felében sikerül, ja, akkor is ott van. Vagy nem sikerül egy hónapig. Vagy nem sikerül sokáig, mert olyan dolgok jöttek az életünkbe, hogy belecsömörlünk a hívő életbe, és belefáradnak emberek, és nem sikerül oda menni az Istenhez, mert akkor a pofont kaptak, hogy akkor átcsalódtak, hogy nem tudnak oda menni Isten elé. És de ha eltelik akármennyi idő, és rászennyek magad, ő ott van. Ő ott van. És nem kell akárhova elzarándokolni, akármilyen szent helyekre, hanem ő ott van. Ahol éppen sikerül rá időt szállnom. De milyen jó ez. Nem kell messzire elmenni, hanem ő ott van. És mindig is ott jött. Csak nem mindegy, hogy előttünk megy, és bízunk benne, vagy mögöttünk jön, és még kapjuk a pofonkat. És eltévedünk. Ez a hűség annyira megfogott engem. Milyen hűséges az Isten. Még akkor is, ha én azt gondolom, hogy most x ideig nem tudtam időt szánni ő rá, akkor már most milyen távol vagyok. Nem, mert ő ott van. És a kegyelem megnyitott az ajtót, hogy bármikor vele lehessék.
hogyha elrontottam valamit, nem úgy hallottam meg a hangját, nem azt csináltam, vagy nem csináltam meg. És azt gondolom, hogy elhagyott, vagy nincs ott, hát azt olvassuk, hogy ő hűséges. 36. Zsoltár azt mondja, hogy nincs értékesebb, mint a hűséges szeretete. Mint az ő hűséges szeretete. 91. Zsoltár 4. versében azt látjuk, hogy szárnyaival betakar, mint fiókáit a madár, és tollai alatt védelmet találsz. Hűsége lesz a pajzsod és a páncélod. Azért lesz a hűsége a pajzsunk és a páncélunk, mert elhiszik, hogy ő velünk van, a sötétben is, mikor nem látunk semmit. Ha ezt elhiszik, hogy a mindenható Isten, a Szent Szelleme által, a kedves Szent Szelleme velünk van, akkor ez olyan, mint egy pajzs. Már rögtön nem érezzük magunkat olyan számkivetetnek, már rögtön nem érezzük magunkat olyan elhagyottnak és gyengének, a legnagyobb sötétségben is. Tényleg, hogyha egy olyan helyen lennél, hogy elképzelem magadon, hogy körülötted csak sötétség van, és egyedül vagy, és azt sem tudod, hogy előre vagy hátra, vagy mi van, vagy hol vagy, vagy hogy kerültél ide. Körülzár a sötétség, de elhiszed azt, hogy az Isten itt és velem van, mert hűséges hozzám, akkor ez olyan, mint a pajzs és páncélunk rajta. Azt érzed, egyből erősebb vagy, egyből bátra. Hogy attól, hogy a dolgaim nem mennek, nem sikerülnek, nem úgy jönnek össze, attól ő még nagyon jól van. Úgyhogy az ő hűsége lesz a pajzsod és a páncélod. A 146-os Zsoltárban az van írva, hogy aki az eget és a földet alkotta, meg a tengert, és ami benne van, ő meg is tart hűségesen mindenkor. Ez biztos, tapasztaltátok meg is, hogy hűségesen mindenkor megtart az Isten. A Jeremiás Síralmai 3-ban, 22-23-as verset olvasom, az van megírva, hogy az örökkévaló kegyelme, hogy még élünk, mert hűséges szeretete soha nem fog el, sőt, megújul minden reggel. Bizony nagy a te hűséged, Uram. A hűséges szeretet az, amit ugye várunk az emberektől, vagy hát szeretnénk kapni a hűséges szeretetet, ami azt jelenti, hogy ha rosszak vagyunk, akkor is szeret minket. Csak hát ugye mi sem tudjuk ezt megadni másoknak, ne várjuk el másoktól, mert hogy emberek vagyunk. Ez így közöttünk nem annyira jól működik, mint az Istennél. A hűség, az igazán hűséges szeretet, hogy bármilyen vagy, akárhogy megbántasz, én szeretlek. Hát, nem tudom, voltatok-e már úgy, hogy egyik este, mielőtt lefeküdtetek, valaki jól megbántott. És egy másnap reggel hogy keltetek fel? Mert ugye itt az van írva, hogy minden reggel megújul az ő hűsége. Ezt nem tudom. Nekem van egy rossz természetem, én nem olyan könnyen tudom átadni és ötlenül a dolgokat. De hát mindenkinek van miben változni. Hát na, mindent. Nem tudom, hogy aludtok olyankor, ugye nyilván attól is fog, hogy ki mennyire bántott meg. Lehet ugye az ember rakni, hát nyilván. Ki az, aki könnyen lerakja? Én nagyon irigylem, hogy megmondom őszintén azt, aki könnyen lerakja. Hát dicsőíteni kell az Urat, és akkor betölt, és akkor puf, elalszol. És akkor mi volt tegnap? Na és nézzed el, amikor úgy meg vagy bántva, hogy mindenet háborog belül egy viharra, nem van úgy sem, tudsz csak fel, forogsz az ágyba, vagy akármi. És akkor reggel megújul a hűség. Megújul a hűséges szeretet. Este bármilyen szára hozzá kell. Jó. Mert hogy mi akárhogy megbántjuk az Istent, akár ilyen fájdalmat is okozunk neki, azt olvassuk, hogy minden reggel megújul a te hűséged, Uram. És ha 50 éve megyek úgy, hogy ő jön mögöttem, és letelt az 50 év, és január 1-én is még megújul az ő hűsége.
még... Tehát neki még akkor is. De 64 után is, a következő nap is, még akkor is megbűl a hűség, akkor is megy utánod, és akkor is várja azt a pillanatot, mikor segíthet, mikor kerülhet meg téged, és mehet előre, hogy segítsen. Mikor mondod azt, hogy elég, megyél te a főnök. Ilyen a hűsége, hogy eltelt 40 év, 50 év, és még hűséges. Ez nekem a nehéz időkben is sok erőt ad. Mikor gyermekontok el a hűségre, hogy tulajdonképpen Istennek a Szent Szelleme ilyen hűséges hozzá. Mert hát ő képviseli itt a Földön az élő Istent, és Isten drága Szent Szelleme ilyen hűséges itt van, és várja, hogy beszéljünk vele, és várja, hogy szóljunk hozzá, várja 40 évig, 20 évig, 10 évig, 5 évig. És lehet, hogy közben vallásoskodunk, vagy lehet, hogy közben nem is hiszünk Istenben, de itt van és várja, hogy megszólítsuk. És jön mögöttünk, ha mögöttünk kell jönnie. És itt van a Földön, és közelebb, mint gondolnánk. Egy hűséges társ. A Szent Szellem. És ugye Isten ajándék a számunkra. Uram, köszönöm, hogy te hűséges vagy hozzánk. Köszönjük, Uram, azt a hűséget, amit fel sem tudunk fogni. Nem tudom, hogy mi mikor tudnánk ilyen hűségesek lenni egymáshoz, Uram. Hogy évtizedekig is türelmesek vagyunk, és még akkor is minden reggel megújul a hűségünk. És nem mondjuk azt, hogy elegünk van az egészből, másfelé megyek inkább, keresek másik embert, aki jobban megérdemli, hogy vele legyek, aki jobban odafigyel rám. Uram, te is arra vársz, hogy odafigyeljünk rád, hogy megszólítsunk téged, arra vársz, hogy számba vegyük a te személyedet, számba vegyük a te jelenlétedet, arra vársz, Uram. És sokáig képes vagy várni, egész életünkben képes vagy várni, Uram. Várni ránk, hogy megszólítsunk téged, hogy hívjunk téged, segítségül hívjunk téged. Köszönjük, Uram, a te kitartásodat. Köszönjük, Uram, a te hűségedet. Én hálát adok neked, drága Szent Szellem. Ha sokszor, hogyha meg is bántalak, te akkor is jössz utánam. Ha utánam kell jönni, utánam jössz. És nagyon örülsz, amikor előttem mehetsz, mert akkor jól tudod, hogy sikerre vezetsz. Hogy jó úton vezetsz. Örülsz, amikor segíthetsz, amikor te lehetsz elől. És mi azt kérjük, Uram, hogy az életünkben dicsőjön meg a te neved. Tudom, Szent Szellem, hogy azért vagy itt, hogy taníts, vezess minket, és hogy az Isten neve megdicsőjön a mi életünkben. És pontosan ezt kérjük tőled, Uram, hogy menj előttünk. Menj előttük, Uram, kedves szellemed által, járj előttünk, és mi mehessünk a te lábnyomaidban, mert akkor jó úton haladunk, mehessünk a te lábnyomaidban, mert akkor vagyunk a legjobb helyen. Be akarjuk tölteni azt a küldetést, amit nekünk adtál, azt az életre szóló küldetést. Azt a szép életcélt, ami a miénk. És akkor tudjuk ezt betölteni, ha te jársz előttünk, Szent Szellem. Szeretünk téged. Köszönjük a te kedvességedet. Köszönjük a te hűségedet. Köszönjük a kitartásodat. A türelmedet, Szent Szellem. Isten Szelleme.
Köszönjük a drága jelenlétedet. Köszönöm, hogy itt vagy velünk, Uram. Dicsérünk téged. Dicsérünk téged, Uram. Nem tudom ki, hogy ment eddig az útját, de Uram, csak úgy akarok menni, hogy te mész előttünk. Csak úgy akarok menni, Uram, hogy te mész előttem. Te vagy a legjobb barát, te vagy a hűséges társ. Dicsőség neked. Köszönjük, hogy általad az élő Isten van velünk. Általad az élő Isten jár előttünk. És hogyha az Isten velünk jön, ha az Isten velünk van, akkor ki lehet ellenünk. Dicsőjön meg a te neved bennünk és közöttünk, Uram. Én köszönöm a te hűségedet. Én köszönöm a te kitartásodat. Köszönöm a te kedvességedet, hogy számíthatok rád, Uram. Köszönöm, hogy velünk jössz, hogy velem jössz. Dicsőség neked, Uram. Köszönöm, hogy tiéd ez a hely, tiéd ez az időpont, hogy itt vagy te, és itt vagyunk mi. Dicsőség neked, Uram. Dicsőség neked. Köszönöm neked, hogy találkozhatunk veled. Hogy te szólsz hozzám, te vezetsz minket, beszélsz velünk, mutatod az utat. Csak veled együtt van értelme az életünknek, Uram. Bármit is kaptunk az életben, bármilyen ajándékokat adtál, embereket, dolgokat, életcélt, vagy bármit, ajándékokat, tehetséget, bármivel is vették körül minket, csak veled van értelme az életünknek. Veled együtt vagyunk, teljesen. Hozzád tartozunk, Uram. Veled együtt teljes az életem, és nem is akarok másmilyet veled.